Dolhai Attila és Szinetár Dóra a vendégem, akik ugyan az életben nem alkotnak egy párt, viszont január 23-ától a színházban az egyik legszebb, legklasszikusabb szerelmi történetben, a Rómeó és Júliában lesznek főszereplők. Hát először is mit szóltatok a felkéréshez, Dóra, amikor így megérkezett, hogy akkor ezt szeretnék színpadra vinni? Hát ez egy hosszabb folyamat volt ennél, tehát ez nem úgy történt, hogy hétfőn azt mondta az én igazgatóm, hogy akkor ezt fogjuk csinálni, és én legyek a Júlia, hanem erre már nagyon régóta szó volt, hogy ezt a darabot előveszik. És hát ugye amikor terveződik a következő évad, akkor az ember mindig elgondolkodik, hogy vajon ő mit fog játszani, és én kérdeztem tőle akkor, hogy ha erre csinál meghallgatást, mert ő szokott meghallgatásokat csinálni, hát akkor én szeretnék ilyen esetleg erre, és mondta, hogy jó, majd meglátjuk. Aztán pár hónap múlva egyszer csak azt mondta, hogy akkor esetleg lehetne ezt a dolgot, hogy akkor ő szeretné meghallgatni. Aztán akkor meghallgatta, aztán akkor ez kiíródott, úgyhogy nem volt egy ilyen konkrét pillanat, de amikor ez úgy tudatosult bennem, akkor én nagyon örültem neki, bár sosem álmodoztam erről konkrétan, hogy Júliát fogok játszani, de hát azt hiszem, hogy ennek mindenki örülne. Hát meg talán a megfelelő időben van, nem? Tehát, hogy egy életkorban is, tehát, hogy... 10-essel van egy fórum a szerephez. Én pont azt akartam mondani, hogy belefér, tehát, hogy pontosan az, hogy szerintem... Az alkatom olyan, azt mondják lentről, hogy elmegyek 10 évesnek. Nem tudtam volna 15 évesen ezt ábrázolni, ezt a dolgot, azt hiszem, nem is nagyon lehet. Attila, te mit szóltál? Én megijedtem. Volt egy szegedi West Side Story, aminek ugye hát az alaptörténete szintén a Rómeó és Júliához kapcsolódik, és ott Tonit játszottam, és nagyon nehezen birkóztam meg a feladattal. Az volt az első igazán nagy szerepem, igaz, hogy vidéken, és emiatt volt egy kis ijegység bennem a Rómeó és Júlia kapcsán. Nagyon nehéz szerep, és nem áll hozzám igazán közel az, hogy én egy hős szerelmes, tehát nem vagyok egy lobbanékony, tehát szerelemre lobbanékony ember, és ezért úgy gondoltam, hogy ez nagyon-nagyon nehéz lesz, de az, hogy a tanár úr így választott minket össze, hogy már tulajdonképpen a Mozartban dolgoztunk együtt, és nem egy idegen csapatban kellett ezt megcsinálni, úgyhogy azok a gátlások egy kicsit hamarabb feloldódtak. Tehát azt gondolom, hogy eljutottunk egy olyan szintre, ami izgalmas és jó. Mennyiben más a darab szerintetek a filmhez képest, vagy magához az eredeti műhöz képest? Mennyiben fog másképp dramaturgiailag lefolyni a szerelmi történet? Én a DiCaprio féle filmet ezt nem láttam, úgyhogy ezt nem tudom. Az eredeti műhöz képest, hát a dramaturgiája nyilván kicsit más, ugye, mert hát a zenék másképpen jönnek, mint ahogy a monológok. Nagyjából ugyanaz tehát maga a sztori adott, mi is meghalunk a végén, ugyanúgy. Másképp? Másképp halunk meg. Ez a meglepi, azt hiszem, hogy előadáson egyik meglepi. De hát van egy-két pont, ahol azért eltér a történet. Vannak bizonyos kapcsolatok, amik itt jobban ki vannak elemezve, és vannak szálak, amik meg kevésbé a Shakespearehez képest. Beszéltünk előtte egy mondata, hogy rögtön a megjelenés után, amikor kikerültek a városba a plakátok, ugye a bulvár sajtó sikerült felforgatnia ezt a részét a dolognak, hogy te meztelenül vagy látható a darabban. A plakáton ugyan semmit nem látni belőled, tehát így a strandon többet látni belőled, ettől függetlenül ezt jól megkaptad. A darabban... Olyan telefonbeszélgetésen fölé volt egy újságíró, és azt mondta, hogy hát arról szeretnék veled beszélni, hogy hallottam, meztelen vagy a képen. Nem láttad a képet? Nem láttam. Akkor tedd már meg, hogy kivész és megnézed, és akkor kiment, megnézte és visszahívott, hogy jó, ne haragudj, akkor azt szeretnék kérdezni. Volt. Igen. A darabban mennyit mutatsz magadból? Mert ugye most így sajnos jön ebből a kérdés. Nem tudom, nem tartunk. És sötét van. Tehát, hogy színház, ágyjelenet, és nem tudom. Nem tartunk még itt egyébként, holnap fogjuk ezt öltözéssel együtt csinálni, de nagyon ízléses. Tehát ez nem... A dolog nem egy öncélú magamutogatásban fog torkollani, ebben biztos. Csodálkoztam volna egy kicsit egyébként, hogyha így mesztelen rohangáltál volna, és mondjuk Attila rohant volna utánad, ugye már csak a darabból is adódóan, igen. Talán nem. De amikor mondtad, hogy te azért szeretted volna, említetted, hogy volt szó a darabról, és te azért mondtad, hogy szeretnél a meghallgatásra menni, azért a szerepálmok között szerepelt ez? Ilyen szinten, hogy amikor mondjuk hallottatok róla, olvastátok a művet, volt egy ilyen, hogy így egyszer szeretném megcsinálni, mint a nagy... Én egészen őszinte leszek. Tavaly, amikor a Mozartot csináltuk, akkor én borzalmasan élveztem azt az egész munkát, és én nagyon szeretek a Gáborral dolgozni, és ezzel az egész csapattal. És amikor idén arról volt szó, hogy a Gábor, a Rómeót, a Kerényi Miklós Gáborról beszélünk, aki a színház igazgatója, egyébként csak pedig Gáborozunk. Szóval amikor arról esett szó, hogy a Rómeót idén ő rendezi, és ugyanazokkal az emberekkel csinálja,
én nagyon szerettem volna ebbe benne lenni. Na most a következő női szerepek vannak. Van ugye a Dada, van a Montágoné, meg a Capuletti, meg a Júlia. Most kiesés és alapon gondoltam, hogy ezek közül mégiscsak legnagyobb esélyem erre lenne. Hát ugye a maszkmestereken múlik. Játszottam volna, de... Jaj. Úgyhogy... Igen. Még arréban leszek én még az anyukát is. Szóval, jó, hát ezt majd megbeszéljük, a jövőre nézve végül is minden nyitott. Ja, azokkal szoktunk ezzel rögni, mert most ő játsza az édesanyámat, és mondtam neki a hogy ne aggódjon, mert egyszer úgyis leszek még én is az ő édesanyja. Simán, tehát most már mindent el lehet, meg hát vannak érdekes szerepek. Tehát, hogy 23-án van a premier, rengeteg előadás lesz majd, gondolom egyfolytában. Milyen sikerre számítatok így a Mozart sikerei után, így záró mondatnak, hogy nagyok az elvárások szerintem? Nagyok, és ezt érezzük is, tehát saját magunkkal szemben is, és ettől van egy kis, bennem van egy kis feszültség. Nem is tudom. vannak. Tehát én megmondom őszintén, most már úgy kezd összeállni a darab, hogy képileg is, tehát világítás technikailag is, stb. És volt szerencsém most pár jelentet kintről nézni, és nagyon izgalmasnak tűnik. Én nem akarok előre elszólni semmit, de azt hiszem, hogy ez egy nagy siker lesz. Nincsenek pótjaitok? Van váltó? Van. Ez most egy ilyen kivételes dolog, mert általában kettős szereposztásban szoktam mindent csinálni, és nagy ilyen felesbe mennek a dolgok. Most először bevállalta úgy a Gábor, hogy úgynevezett cover szereposztás van, és a 4-5 főszereplőnek van egy coverre, vagy coverje, nem tudom, hogy mondják, a belső emberek a színházból, akik majd februárban állnak be a darabba. Egy belső kulisszatitkot áruljunk el a nézőknek, akik nem annyira színházi emberek, hogy mit jelent ez pontosan, hogy mondjuk majdnem 10 nap múlva premieretek van, mennyit próbáltok egy nap, és mennyit egy héten? Non-stop. Nem, az éjszakákat meghagyják, tehát mondjuk reggel 10-től 3-ig és 5-től 10-ig, a kettő között pedig eszünk, énektanár meg még és riport. kipróbáljuk, amit még nem lehet a színpadon egyébként, mert vannak egy olyan technikai dolgok, amiket nem lehet a próba alatt kipróbálni, úgyhogy olyankor ruhapróba, egyébek. Szóval egészen az utolsó napig akkor non-stop próbáltok. Hát én nagyon sok sikert kívánok, és toj. Köszönjük szépen. Legyetek ügyesek. Azt nem tudom nektek mondani, hogy menjetek és vegyetek jegyet, mert 1000%, hogy már nem lehet kapni, de érdeklődjetek és nézzétek meg őket mindenképpen. Köszönöm, hogy eljöttetek. Köszönjük szépen. Zenélünk egy kicsit, aztán jövünk vissza.